Nyissam? Jó reggelt, nyissam? Nyissam hátul? Nem kell, Bosnál volt. Aha. Ott a hírőt megoldották. Nem volt ott senki, de mindegy. Nem. Ott szokták ők fent megnézni. Jó reggel, tiszteletem! De ki te az? Úgy néz ki. Ne idegesíts már! Mondom. Hát én is csillóztam. Én nem, hál' Istennek. De nem? Nem. De föl vagy mit csinál? Ütközésnél jobbra, az elsőnél balra. balra. Rögtön balra. Aha, jó. Mert úgy van az utca. Örültem. Szia!